egy anyakígyó, aztán egy apakígyó, ilyen is lehet. Igen. És a alsó fekete, és a háta, mondom, a hátad, a háta barna. Még mered fogni? Ha már ne. Feje szél van mellett. Hónap kapjátok a vakációt? Na, Amikor pénteken. Pénteken kapjátok. A pénteken hányadika? 25, nem tudom. 25? 19, nem. Nem a hányadika. Hát a 16 vagy menj. Akkor jól mondom, 19-én kapjuk. Most hányadikban még? 6-ba, És a testvéred? 7-be. Én benne. Most mennyien vannak az osztály? Annyian, amennyien voltak lényeg. Kivéve Sakila, és a másik itt a falu végig. Smári. Na jó, na. Mikor kezdődik? Azt már nem. 2 hónap múlva, 3 hónap múlva. Szeptemberben. Igen. Valamit csinálj be. Ne hagyjad ott. Viszem el. De miért nem vágod össze? Nincs olyan akármi. Hát ebben sem lehetne. Kreću prav? Haka na vidět kry. Menti? Hej, tady byče konu. Na podej, teher si do mlaví. Je? Jde uthela. No jo, no na tady sáďa. A bejde. Já to ninja. Csicsi hozzátni. Vigyed el onnan. Ero papute tu fénye. Já tennék úgy. What the fuck? Ja, perché lì sta gravando tutto come. Basta este sol, și o place de mine, nu cred. Și era foarte un 7. Era -7. Deci era -7. Dacă vreau să știți, am făcut grătare. Și mi-am făcut un pătuț. Dar pentru că dacă mă stresez, o să mor. Am o boală, sunt răcită, dacă vreți să știți. Sau dacă nu mai știați, sunt răcită și pe